Drasztikusan visszaesett a budapesti taxisok forgalma. Kardiósétákkal segítik a szívbetegek gyógyulását a Normafánál. Nem kell tehernövekedésre számítaniuk a fizetési moratóriumot választóknak. A budai híradót látják 19 órakor. Jó estét kívánok! Drasztikusan visszaesett a budapesti taxisok forgalma az elmúlt hónapokban. A járvány miatt szinte teljesen eltűntek a turisták, így sok fuvarozó kénytelen más munkát vállalni. A Taxis Szövetség elnöke szerint a következő hónapokban csak fele annyi taxisra lesz szükség, mint máskor. A koronavírus miatt kihirdetett egészségügyi veszélyhelyzet első áldozatai az idegenforgalom, a vendéglátás és a taxisok voltak. Az emberek szerencsére elég fegyelmezetten tartották magukat az intermekhez, otthon maradtak, ám így nem csak a tömegközlekedési eszközök, de a személyfuvarozók is utas nélkül maradtak. Legfeljebb néhány cég szállította taxival a fontosabb munkatársait. Körülbelül 80-90%-a visszaesett, az egész országos adat külön, mert nem csak Budapestre jellemző, 80-90%-a visszaesett a fuvar számára az első hetekben a járvány időszakában. Ez jelenleg még a 30 és 50% között mozog, annyian tértek vissza, tehát még mindig hiányzik egy jó nagy rész ebből a sajnos már csak áhított mennyiségből, amit 2019. decemberig élveztünk. Nem tudjuk, hogy a járványnak lesz-e még folytatása. Mi arra vagyunk berendezve, hogy sajnos erre kell számítani. Egy biztos, hogy át fogja rendezni nem csak a taxi szolgáltatást, hanem minden olyan szolgáltatót, akik a turizmusra és az idegenforgalomra építenek. Ennyi taxira, mint 2019 évvégén volt, tehát 7000-et meghaladta az engedélye rendelkező budapestinek a száma, biztos, hogy nem lesz. A helyzet jobbítása érdekében a BKIK és az Országos Taxiszövetség is összeállított egy 7 pontos csomagot, amely az újraindítás, pontosabban a régi forgalmi adatok megcélzását szolgálja, főleg a szolgáltatások javítása révén. A taxisok képviselője szerint a tarifákhoz viszont nem lenne jó hozzányúlni, különösen nem lenne célszerű a kötött tarifa feloldása, amiről mostanában több információ is megjelent. Nem szeretnénk ehhez a tarifához hozzányúlni, nem is javasoljuk, és minden olyan veszélyre felhívjuk a főpolgármesteri hivatalnak a figyelmét, hogy 2013 előtt volt bő 30 év, hogy éreztük annak a kísérletek, próbálkozásnak a vívmányait, amit köszönhettünk a szabad a piacon mindent. Annyi megkárosított utas, mint abban a 30 évben, hát szerintem egy komoly országnak a lakosságát ki lehetne állítani. Nagyon rossz hírét keltette a budapesti taxi 30 éven keresztül a világba. Ez 2013-ban megszűnt. Az utasok visszaigazolták, hogy jó a hatósági rögzített ár, hiszen nemhogy csökkent, hanem folyamatosan emelkedett a fuvar száma a budapesti taxisoknak. Elfogadták az utasok ezt az előre kikalkulálható szolgáltási díjat, hiszen ezzel pontosan tudták, hogy mennyit fognak egy útra fizetni. A taxisok pedig a költségeiket és a bevételüket tudják jobban kalkulálni a fix tarifás rendszerben, amely egyébként a piac tisztításában is szerepet játszott. A Taxis Szövetség a kötött tarifák fenntartása mellett több drosztot, azaz taxiállomást szeretne, hogy a város minden pontján csökkenteni tudják a kiérkezési időt. Metál Zoltán szerint az adóelengedés is sokat segített a taxis vállalkozóknak, ám most egy újabb támogatási ötlettel állt elő a kormány. A legfrissebb bejelentése az elektromos autó pályázat, amit bejelentett a kormány a részünkre. Hát, hogyha valaki kiszámolja, hogy egy jelenlegi piaci 15 milliós autónak az 55%-át átvállalja a kormány, akkor lássuk be, hogy ez egy nagyon komoly gesztus és ajándék, mert ilyen még nem volt. Most számolgatjuk, hogy miképpen lehet ezeket az autókat megvásárolni, hogy lehet megpályázni. A taxisok várják a javaslataikra, illetve kérésükre adott válaszokat, és azt, hogy a home office teljesen megszűnjön Budapesten is. Az újrainduláshoz pedig elengedhetetlennek tartják a sűrűbb ellenőrzéseket, hogy a kisebb forgalom az igazi taxisoknál csapódjon le, ne az úgynevezett hiénák járjanak jól, gyakran az utas kárára. Kardiósétákkal segítik a szívbetegek gyógyulását a Normafánál. A Szent Ferenc Kórház szakemberei személyre szabott segítséget adnak. Folyamatosan mérik a túrázók pulzusát, így nem csak a megfelelő terhelést tudják beállítani, de a még rejtett problémákra is fény derülhet. Magyarországon évente közel 25-30 ezeren kapnak szívinfarktust. A megfelelő mozgás évekkel hosszabbíthatja meg az ilyen problémával küzdő emberek életét. Óvatosan kell elindulnunk, és ezt kérték önök tulajdonképpen, hogy kicsi csoportokban is engedjünk be több embert.
kicsit személyre szabottabban. A legfontosabb tudnivalók, mielőtt elstartolna az első kardió séta a Normafánál, sokan várták már, hogy újra a szabadban mozoghassanak. Főként azok, akiknek valamilyen betegség miatt különösen nagy szükségük lenne a friss levegőre és a mozgásra. A 2-3-as billentyű nem működik, rendesen a szívnagyobbodásom van. Horváth Ferencné több szív problémával is küzd, azt mondja, már egy rövid sétának is érezhetők a pozitív hatásai. A mozgást fontosnak tartom, mert még a karantén alatt is kiszöktem, hogyha úgy gondoltam, hogy na most már tényleg eltunyulok, mert egyébként az erdőt imádom, és érzem, hogy utána 2-3 napig jobban vagyok. Számos értéket szorozzuk be 4-jel, ezt fogja adni magát a pulzus. Rendszeres és szakszerű pulzusmérés. A megfelelő terhelés beállításához többek között erre is megtanítják a kardiotúra résztvevőit. A Szent Ferenc kórház szakemberei személyre szabott segítséget adnak. Mindenkinek az életkorának megfelelő pulzus értéket próbáljuk elérni, illetőleg pulzus tartományt, és végig a séta alatt arra törekszünk, hogy a számunkra megfelelő pulzus tartományon belül legyen a pulzus, azaz a szívfrekvencia. Ez azért jó, mert a szívérrendszernek ez a legideálisabb preventív mozgás. Ezzel próbáljuk megelőzni, akinél megelőzhető, hogy kialakuljon koszorúérbetegség, érbetegség, szívbetegség, illetőleg akinek már kialakult, nekik egy kicsit specifikusabban meghatározott ez a tréningzóna. Ha az elvártól folyamatosan eltérő pulzus tapasztalnak, az általában valamilyen szívbetegséget jelezhet, így a túrán a rejtett, tüneteket nem okozó problémákra is fény derülhet. Magyarországon több millióan szenvednek szív- és érrendszeri megbetegedésben. Évente mintegy 25-30 ezeren kapnak infarktust. A túlélésben kulcs szerepe van a mozgásnak. Minél korábban tudjuk a rehabilitációt elkezdeni, főleg a nagy infarktusoknál, az azt jelenti, hogy 3-5-7 évet tudunk nyerni a megfelelő életmódváltoztató programban. Az életmódváltoztató program egy része a megfelelő gyógyszerelés, nagyon fontos része, be kell vennünk a gyógyszereket, de a másik fele a mozgás, a dohányzásról való leszokás, a stressznek a kezelése, tehát ez az a konstelláció, amiben nekünk gondolkoznunk kell. És ami a legkönnyebb beavatkozási pont, az jelenleg a mozgás. A Budapest tüdejének tartott Normafánál 2 éve alakította ki a kardiósvényt a Szent Ferenc Kórház és a Hegyvidéki Önkormányzat. A mostanihoz hasonló túrákra a jövőben is számítani lehet. Mindenki jelentkezhet, akit érdekel az egészsége, érdekel az, hogy hol van, és szeretne látni egy alap pillanatot, és ahhoz saját magát, vagy pedig a mi általunk ellenőrzött programon végigmenve magát és összehasonlítva bárki mással az életmód változását szeretné ellenőrizni. Minden héten legalább 2 programot tartunk, és ezt próbáljuk sűríteni. A további kardiótúrákról a Szent Ferenc Kórház honlapján találnak további információkat. Változnak jövőre a jótállási szabályok, januártól sávos rendszert vezetnek be. A jótállási idő pedig attól függ majd, hogy mennyibe kerül az adott termék. A 100 000 forint alatti termékek kötelező jótállása 1 év marad, 150 és 250 ezer forint között 2 év, a 250 ezer forint felettieké pedig 3 év lesz. A javításra vonatkozó szabályok is módosulnak, kötelező lesz a csere például akkor, a 3 javítás után is meghibásodik a termék, vagy 30 napon belül nem javítható. A megbetegedések száma napról napra csökken, de a vírus még közöttünk van. Erre hívta fel a figyelmet az országos tisztifőorvos. Az elmúlt 24 órában 12-vel nőtt a koronavírus fertőzöttek száma, és 2-en haltak meg a járvánnyal összefüggésben. Az aktív fertőzöttek száma jelenleg 1095, 321 embert ápolnak kórházban, közülük 19-en szorulnak lélegeztetésre. Ismét egyre többen használják a budapesti bérbicikliket. A Bubinak áprilisban több mint 4000 új bérlője lett, így a regisztrált ügyfelek száma meghaladta a 100 000-et. Jelenleg átmenetileg 100 forintért lehet használni a kerékpárokat. Összesen 157 gyűjtőállomás és 2071 bicikli áll a kerékpárosok rendelkezésére.
Már csak néhány nap és újra kinyithatnak a könyvtárak, június 15-től lehet kölcsönözni vagy visszavinni a köteteket. A fővárosi Szabó Ervény könyvtár először a központi könyvtárat és 14 fiók könyvtárát nyitja meg. Új szabályokat is bevezetnek, csak maszkban lehet majd belépni, és hetente két olyan délelőtti idősáv is lesz, amikor csak 65 évnél idősebbek látogathatják a könyvtárakat. A visszavitt könyveket pedig 72 óráig pihentetik, és csak utána engedik majd újra kikölcsönözni. A futamidő hosszabb lesz, de váratlan tehernövekedéssel nem kell számolniuk azoknak a banki ügyfeleknek, akik igénybe vették a törlesztési moratóriumot. Ez a lehetőség év végéig él, vagyis addig bárki kérheti a fizetés szüneteltetését. A koronavírus miatt hónapokig szinte teljesen megállt az élet itthon is. A járvány új helyzetet teremtett a gazdaságban. A KSH adatai szerint áprilisban a munkanélküliek létszáma 187 ezer fő, a munkanélküliségi ráta pedig 4,1% volt. A kormány március közepén fizetési moratóriumot vezetett be. Ez elsősorban azoknak jelenthet nagy segítséget, akik a járvány miatt nehéz anyagi helyzetbe kerültek. A moratóriummal egyre többen élnek, mondja a Nemzeti Bank felügyeleti szóvivője. A lakossági adósoknak a kétharmada, a vállalati adósoknak pedig közel a négyötöde, ez összesen 2,7 millió ügyfélt jelent. Hogyha a hitel volument nézzük, akkor összességében a hitel volumenre számítva kb. 54-55%-ról beszélünk, tehát alacsonyabb ez az arány. Ez magyarra lefordítva azt jelenti, hogy főleg a kisebb összegű, például lakáshiteleket vagy egyéb hiteleket fölvevő ügyfelek, illetve a kisebb méretű vállalkozások, jellemzően valószínűleg a kis- és középvállalkozások választották ezt. A fizetési moratórium december 31-ig vehető igénybe, így addig bárki dönthet a hitel visszafizetésének szüneteltetése mellett, ha időközben például elveszteni az állását. A fizetési moratórium december 31-ig él a jelen szabályok szerint, ezt követően az ügyfelek ugyanazt a törlesztő részletet fogják fizetni, amelyet a moratórium elrendelése előtt fizettek. Az időközben felgyűlő kamatok azok nem fogják tehát a havi törlesztő részletet megnövelni. Ezt úgy lehet megoldani ezt a helyzetet, hogy a törlesztési futamidő egy picivel megnyúlik. Egy 10 évre 4,5%-os THM-mel felvett 10 millió forintos összegű lakáshitelnél például 5 hónappal lesz hosszabb a futamidő. Érdemes viszont figyelniük a kamatok alakulását azoknak, akik változó kamatozású hitelt vettek fel, és éltek a moratórium lehetőségével. A moratóriumtól függetlenül az ügyfél eredeti döntése alapján született egy szerződés, ami azzal is jár, hogyha akár a moratórium 9 hónapja alatt az a referencia kamat, például a budapesti bankközi kamatláb megváltozik, és ugye azért ez mozogni szokott, akkor az ő törlesztő részlete valóban másképp alakul. Tehát ezeknél az ügyfeleknél, akik változó kamatozásúak, az összlakáshitel állománynak egyébként ez már a kisebbik hányadát jelenti. 2021. januárjától valóban más lehet a törlesztő részlete, de ennek még egyszer nincs köze a moratóriumhoz. Ez az ügyfél eredeti szerződésének a feltételi alapján történik. Binder István felhívta a figyelmet arra, hogy a változó kamatozású hitelt igénybevevőknek a moratórium alatt is lehetőségük van a szerződés módosításra és a kamatok fixálására. A mélyhűtőben tárolta a kábítószert az a dílerpáros, akit egy budapesti lakásban tartóztattak le a rendőrök. 1 kilogramm amfetamint, valamint marihuánát és gombát foglaltak le a házkutatás során. Több lakó is marihuána szagra panaszkodott, és az is feltűnt nekik, hogy a pár lakását gyakran keresik fel idegenek. Még akkor is érkeztek vásárlók, amikor házkutatást tartottak a rendőrök. Az eladásokról naplót is vezettek a dílerek. A lefoglalt kábítószer értéke meghaladja a 3 millió forintot. A koronavírus járvány miatt idén június helyett augusztus 24-e és szeptember 11-e között rendezik meg a Városmajori Színházi szemlét. A közönség idén 6 város, 8 népszerű produkcióját láthatja. A szemlét a Kutya különös esete az Éjszakában című darabja nyitja meg. Az autista fiúról szóló történetet a Tatabányai Jászai Mari Színház társulatának előadásában mutatják be.
Adásunkat honlapunkon a hegyvidéktv.hu-n is visszanézhetik. Köszönöm a figyelmüket, viszontlátásra!